Jó estét! Bemutatok egy eladó Fiat 500-ast, aminek a különlegessége, hogy nem csak az a különlegessége, hogy nem sima piros, hanem korallpiros, hanem ez az erősebbik dízel motorral szerelt kis Fiat 500-as, ez az 1.3 JTD-s. Az autó Magyarországon újonnan vásárolt, amit egy forgalmiból úgy tudunk megállapítani, hogy van a B betű, ő az első forgalomba helyezés az országtól függetlenül, és van az I betű, ő pedig az első magyarországi forgalomba helyezés. Hogyha a kettő megegyezik, akkor Magyarországon újonnan vásárolták. Itt az alvásszáma és a rendszáma, ez alapján leinformálható. És itt az autó. A kis autó. Igazából az, hogy most ki a benzines autóba hisz, ki a dízelbe hisz, ez mindenkinek a saját véleménye. Mind a kettő jó, főleg ennyi kilométereseken, itt efele nincsen kérdés. Itt igazából afelé van kérdés, hogy mire használják az autót. Hogyha arra használják, hogy beülnek, elmennek 800 métert az óvodáig, utána 200 métert az iskoláig, akkor jobb egy benzines. Viszont, hogyha több kilométert akarnak menni, akkor a fogyasztásról úgy kell produkálni, hogy én most direkt 90 és 100 között jöttem haza, ez majdnem 40 kilométer, és így volt a fogyasztás 2,9. Mi egy hegytetején lakunk, és amire felértem már nyilván feljebb ment 3,1-3,2-re, de ilyen környékétől fog fogyasztani 100-zal. 2,8, 2,9, 3. Na, körbejárom az autót. Van ködlámpája is. Tizenhatos kerekek. Napfénytetős. Ez a fix napfénytetős. Ugye ebből van kettő, van a nyitható és a fix. A fixen, ez saját vélemény, mint hogyha a fixen pár centivel nagyobb lenne a tetőablak, mint a nyitható tetőn. Én szerintem több fény szűrődik be. És itt az a bőrbelső, ami relatív ritka. Igyekszem lassan és egyértelműen videózni, jól lehessen látni az állapotát. Hogyha tehetik, akkor nézzék meg ezt a videót okos tévén. Sokkal jobb minőségben láthatják, mint akármilyen más eszközről néznék. Ugye a színre fújt műszerfal. Ez is bőr. Van hozzá térre gumiszőnyeg garnitúra. És itt a napfénytető. Van neki rolója is. Ez kézzel elhúzható. Így, egy kézzel nehéz. Így. Itt a multikormány, és most van benne 52.514 km. Bőr a váltógomb is, digitális klíma, elindítom.
Na és 3,2-re ment fel a fogyasztás. Mindjárt kiengedem a kéziféket és be is kötöm magam, hogy ne világítson ott az a piros. És még egy különbség az 1.2-es és az 1.3 JTD között. Ez rendkívül mód megy, nagyon-nagyon fürge. Az 1.2-es benzines az nyilván ott mindig egy fokozattal visszább kell váltani, hogy pörgős tudjon maradni. És a pörgős az most ez nyilván ki milyen szokott hozzá, de tudniuk kell, hogy ez a dízel ez egy sokkal pörgősebb és sokkal dinamikusabb haladásra képes, mint a benzines. Ott az USB AUX csatlakozás. Picit hátrébb tolatok, hogy felkapcsolódjon a villany. Van parkolóradar hátul. Így. Itt az első hátsó ködlámpa. És a City Servo. Na hát akkor így röviden ennyi. Akármilyen kérdésük van, hívjanak nyugodtan, igyekszem segíteni. Viszlát!